Sosem tudnánk meg, hogy mi jár egy férfi agyában, mielőtt leugrik a 173. emeletről, vagy nekivág a Fülöp-szigetek körüli hullámoknak, ha csak ezekről nem készülne egy-egy kisfilm. Az extrém mozik nem csak a megörökített élmény miatt élvezetesek, de önálló alkotásként is többé-kevésbé megállják a helyüket. Találkozni kell Istennel. Meg akarok tőle kérdeni egyet-mást. Például azt, hogy mi végre vagyunk. Ez is lehetett volna annak az estének a kérdése, amikor közel fél ezer ember tolongott egy kis művészmozi nagy termében. De nem ez volt. Várjál, tényleg nem tudom. Extrém. Mi az a? Saft. Fogalmam sincs. Saft, azaz extrém sport és alternatív film találkozó. A versenyt idén immáron 4. alkalommal rendezték meg, és a nevezők 63 alkotást küldtek be az ország egész területéről. Norvégiára tudni kell, talán a világ legjobb helyi vannak ott bázisugrás szempontjából. Egy szörfös filmet már csináltam, szóval ez a második filmem. Ez egy road movie és egy sportfilmnek a keveréke. City Shred Tour a film címe. 4 helyszínről és az ott átéltekről szól. Bázisugrása a világ legmagasabb épületéről, szikláiról, hullámlovaglás egy budapesti strand medencéjében, fél évnyi szörfös élmény emléke a Fülöp-szigetekről, és egy átcsúszott hét legjobb pillanatai képekben elmesélve. Bécsi Balázs, Lotfi Pejman, Szaplontai Mátyás és Králik Dániel döntőbe jutott filmjei. A filmezés az csak egy ilyen oldalág ennek az egésznek, a mozgás a lényeg ebből. 2 dolog miatt szoktunk kamerázni. Az egyik az, hogy vissza tudjuk nézni, hogy utána hogyan sikerültek a trükkök, a mozdulatsorok, és a másik pedig az, hogy ugye utána későbbiekben esetleg valamit össze tudunk belőle vágni filmet. Megszálltuk az 5 csillagos szálloda folyosóját, hogy behajtogassunk a holnapi első ugrásunkra, ami rögtön a világ legmagasabb épületéről, a Petronas Twin Towers 73. emeletéről fog történni. Vannak a fesztivál nevezői közt olyan 15 éves srácok, akik életükben először ragadtak kamerát. És persze olyanok is, akik már 8-10 éve űzik az adott sportot, gyalogolnak 4-5 órát hegynek fel, hogy aztán 1 percig élvezzék a szabad esés örömét, és közben filmeznek is, rendíthetetlenül. Ilyenkor megszűnik a világ tényleg, tehát képtelen lennék másra gondolni. Egy olyan harmónia és olyan összhang van ott egy pillanatra, egy nagyon rövid időre körülöttem, amit sehogy máshogy nem tudok egyszerűen elérni. Csak ezzel a sportákkal. Ez a társaság, hogy kint volt, a barátaim, akik ezen a strandon szörföztek, ők gyakorlatilag főleg európai viszonyokhoz képest nagyon egyszerűen élnek. Nekik igazából nincsen lehetőségük arra, hogy nagy sportos karriert fussanak be, illetve filmekbe kerüljenek be, illetve a világ körül Európában megismerjék őket. Ebben is szerettem volna kedveskedni nekik. De nem minden a pénz és az utazás. Díjazásnál számít a kreativitás, na meg az ötlet is. Bizonyíték rá pedig az Extrém, az egyetlen Saftra készült animációs film. Ez 3 srác csinálta 1 hónapon keresztül a legalapvetőbb vágóprogrammal, gyurmából és Lego figurákból. Ez a megtestesülése ennek a Saftnak, hogy kevés pénzből, ötletből nagyon jó logot csinálni. Én nagyon boldog vagyok, hogy végre ezt így megszült ez a film találkozó. És ott a kezdőkérdés, hogy mi végre élünk. A győztesek szerint azért, hogy élvezzük az életet, az élményt pedig osszuk meg azokkal is, akik nem lehetnek ott. Mert akár el is mesélhetnék, de az talán nem lenne olyan hatásos.